Tipmix megújítás. Második videó. Következő videónkban a normál fogadásban történt változásokat fogjuk sorra venni. Az egyik legfontosabb újítás a segédszelvény felépítését éri. A mérkőzések kezdete előtti fogadási szelvény új felépítést fog kapni. A szelvény a megszokottnál nagyobb méretű lesz, ezen legalább legfeljebb 20 esemény kimenetelére lehet tippelni. Egy segédszelvényen azonban csak 10 eseményre lehet tippelni, ez a szám bővíthető a további szelvény opció bejelölésével. Egy fogadási esemény sorszáma mérkőzés kezdet előtti fogadásnál 5 számjegyű, ezt a számmal jelölt mezőkben lehet megadni. A fogadási kimenetelek a hazai, döntetlen, vendég, illetve a 2 számjegyű mezőkben adhatók meg. A kötések, kombinációk alatti számmezőben adható meg, hogy milyen kötésszámban vagy milyen kombinációban lehet fogadni. Egy fogadás akkor minősül normál fogadásnak, ha a számozott mezőben jelölt események száma megegyezik a kötések, kombinációk mezőben jelölt számmal. A jobb megértéshez nézzünk át néhány példát. Első példa. Egyes kötésben való fogadás döntetlen kimenetel esetén. A 14.558-as sorszámú mérkőzés normál fogadásban egyes kötésben szeretné feladni döntetlen kimenetelre. Ehhez először be kell jelölni sorrendben az 1, 4, 5, 5, 8-as számokat az első számmezőkben, kimenetelként bejelölni a döntetlent jelző D betűt. Ezután az egyes kötést jelöljük be a kötések kombinációk mezőben. A fogadás tétjénél jelöljük be a feltenni kívánt összeget, ebben az esetben 1800 forintot. 3x100 plusz 5x100 plusz 1x1000. Második példa. Egyes kötésben való fogadás pontos végeredmény esetén. A megújult Tipmix játék kibővült fogadási kínálatában előfordulhatnak olyan esetek, ahol egy mérkőzéshez több fogadási piac tartozik. Az adott példában akkor lehet a 4-0-ás kimenetelt megfogadni, ha először megadjuk az esemény sorszámát, majd a kimenetelmezőben a 4-0-ás kimenetelhez tartozó sorszámot adjuk meg, jelen esetben a 23-at. Érvényes fogadáshoz itt is meg kell adni a kötésszámot és a fogadás tétjét. Harmadik példa. 13-as kötésben való fogadás további segédszelvény választása. Arra is van mód, hogy 10-nél több eseményre fogadjunk egy fogadáson belül. Ha 13 mérkőzésre szeretne fogadni 13-as kötésben, elég bejelölni a 10 mérkőzést, majd bejelölni a további szelvénynégyzetet, ezután az új szelvényen bejelölni a maradék 3 mérkőzést. A rendszer ilyenkor egy fogadásként fogja feldolgozni a szelvényeket. Negyedik példa. Esemény törlése. A Tipmix egyik új funkciója lehetővé teszi, hogy egy-egy eseményt úgy töröljünk, hogy emiatt ne kelljen egy új segédszelvényt újraírni. Ha például 5 mérkőzésre fogadott volna, de valamilyen okból ebből egyet kihúzna a sorból, elég a törlendő mérkőzés mezőjében szereplő szemetes kosár ikont bejelölnie. Fontos, hogy normál fogadás esetén a legkisebb tét összege 200 forint, a legnagyobb tét összege 100 000 forint, a maximális nyeremény 1 millió forint. A téteket továbbra is úgy kell meghatározni, hogy a várható nyeremény ezt az értéket ne lépje túl.